megérkeztem Budapestről Szentesre. Terveim szerint ma bejárom, ahogy ők mondják, a napfény és a vizek városát. Tartsanak velem! A Csongrád megyei Szentes nyugodt, rendezett város benyomását kelti már az érkezésem utáni első séta alatt is. Szép, tiszta utcák, felújított épületek vezetnek a város főteréhez, a Kossuth térhez, ami a legjobb kiindulópont ahhoz, hogy bejárjam Szentest. Meg is kérdezem a helyieket, ők miért szeretik a várost, mit ajánlanak nekem. A Szökőkút, a Kossuth téren. Nekem az a tér az olyan kis meghit. Meg a park, a futópálya az nagyon klassz. Szeretem azt, hogy a vizek városa, Tisza, a strand, a Kurca, teli van kisebb-nagyobb folyóval, tavakkal. Érdemes elmézni a ligetben. Arra van? Igen, erre a téren túl. Hát vannak kiállítások is rendszeresen, Szentesen. Nagyon jó kis sörözők vannak, ezt meg kell említeni feltétlenül. Önök hol szokták tölteni a szabadidejüket itt a városban? Tiszán van Amerika. Tiszán van? Itt a Tiszán van Amerika. Tavasztól őszig ott kell lenni. Ne? Igen? Nincs jobb. Felesleges elmenni nyaralni. Na de hiába a Tiszán van Amerika, én mégiscsak a belváros nevezetességeivel kezdem szentesi felfedező utamat. A Kossuth tér egyik jellegzetes épülete az egykori megyeháza. Szentes ugyanis 1950-ig megyeszékhely volt. Az 1883-ban épült neoreneszánsz stílusú épületben ma a többi között múzeum működik. Itt a régi megyeháza épületében található a Koszta József Múzeum legnagyobb kiállító tere. Itt található a néprajzi, a helytörténeti és a képzőművészeti kiállítás. Ebben a teremben például az igazi régi szentesi iparosokkal ismerkedhetünk meg, a csizmadiákkal, a gyertyaöntőkkel, a talicskakészítőkkel és a fazekasokkal. Található Koszta József kiállítása. Róla nevezték el ezt a múzeumot is. Koszta József a 20. század egyik legnagyobb magyar festője volt, és ő volt egyben az egyik első Kossuth-díjas is. Koszta József bár bejárta egész Európát, mindenhol volt kiállítása, mégis választott otthona Szentes lett. Azt mondta, az itteni színek semmihez sem hasonlíthatóak. Je suis le plus beau du quartier. Je suis le bien-aimé. Dès qu'on me voit, on se sent tout comme envoûté, comme charmé lorsque j'arrive. Megkérdeztem, hogy mik ezek a sárga plecsnik itt a városban. Az van rejtve, hogy szentesi fotópont, és hogyha ide állok, pontosan ide, akkor a legjobb beállítású képeket tudom elkészíteni a város nevezetességeiről. 43 ilyen fotópont található Szentesen. Ma peau si finement grainée, mon air suave. Szintén a Kossuth téren van a 18. század végén épült református nagytemplom, ami Szentes egyik jellegzetes épülete. Hú, 172 lépcsőfok, megmásztam a református templom tornyát, ugyanis itt találkozom idegenvezetőmmel, Gabriellával, aki megmutatja nekem a várost. Akkor kezdjünk egy kicsit Szentes történetével. Mit tudhatunk Szentesről? Mióta lakott terület? Szentes már a újkőkortól kezdve lakott település. Ez azt jelenti, hogy nagyjából Krisztus előtt 5000-3000-től kezdve, lévén, hogy ugye 3 folyó is határolja, vagy legalábbis itt a közelben van a Tisza, a Körös, meg hát ami Szentesen is keresztül folyik, ez a Kurca. És hát ez azért elég kedvező feltételeket biztosított a lakosságnak, hogy itt halászgasson, meg mindenféle élelmet találjon magának. Mi volt a jellemző Szentesre még annak idején? Mivel foglalkoztak itt az emberek? Ugye 3 folyó találkozása, valószínűleg nagyon alkalmas ez a terület földművelésre. Szentes mezőváros már igen régóta, a 17. század közepétől nagyjából, és hát ma is ez a fő profilja. Igaz, hogy van ipari park is, meg ipari létesítmények Szentesen, de mégis
nem csak országos, hanem nemzetközi jelentőségű most is a mezőgazdaság. A szentesi Különösen paprika. a zöldségtermesztés, így van. És ez annak is köszönhető, főleg most, ugye bolgárkertészek annak idején errefelé jártak, meg a szentesiek is eltanultak tőlük sok mindent, és Szentes és környéke Európának az egyik legnagyobb geotermikus mezője. Ezt a kertészetben például üvegházak fűtésére tudják nagyon nagy mértékben használni. Egy szentesi barátom azt mondta nekem, hogy mindenki Szentesről származik, vagy legalábbis ide járt gimnáziumba. Ez elképzelhető. Jó, hát ez nyilván némi túlzás, de tényleg nagyon élénk volt itt, meg talán még most is nagyon élénk a közösségi élet, mert úgy itt működik az ország egyik irodalmi drámai tagozata. A Horváth Mihály Gimnázium valóban országos hírű, úgyhogy úgy döntöttem, erre folytatom a sétámat. Ide a drámatagozatra járt például Szőke András, Badár Sándor, Alföldi Róbert vagy Simon Kornél is, de az itt végzett színészek, rendezők sorát sokáig folytathatnánk még. Következő állomásom egy klasszicista lakóház, ahol a 19. században a helyi orvos Péter Pál élt. Az egykori polgárház, ami ma már múzeum, olyan, mint egy időutazás, hiszen a tárgyak, bútorok mind a helyükön vannak, mintha még most is itt élne a Péter család. Érdemes itt időt tölteni, megfigyelni az apró részleteket, például az olyan érdekességeket, mint hogy a rendelőt csupán egy ajtó választotta el a család étkezőjétől. Ez az 1905-ben épült Friedrich Fényirda, vagyis más néven fotóstúdió, ami eredeti állapotában megmaradt, sőt ki is lehet próbálni. Itt ültek annak idején a modellek, akik arra várakoztak, hogy a fotográfia elkészüljön róluk. Volt egy ilyen kis csinos fejtámasz, ez segítette a modellt abban, hogy nagyjából fél órán keresztül ugyanabba a pozícióban merevedve várakozzon. Ez a csodaszép épület az egykori szentesi zsinagóga, amit 1870-ben építettek, és akkoriban a környék legnagyobb zsinagógái közé tartozott. Most a Szentesi Városi Könyvtár működik a falai között. Mivel már bejártam a félvárost, úgy érzem, eljött az ideje annak, hogy kipróbáljam a fagyizót, amit a szentesiek ajánlottak. A híres szentesi fekete kerámia nem csupán a helytörténeti kiállításokon csodálható meg, mint az egykori mezőváros fazekasainak alkotása, hanem ma is a szentesiek büszkesége. Fiatal alkotók viszik tovább a hagyományos technikát. És jól láttam, hogy utca 2C-vel? Igen, ez különleges, a mi utcánkban nagyon régi házak vannak, itt sorakoznak sorba, van C-vel is, és a mi táblánk meg 2C. Én C-vel láttam már, de 2C-vel 2C-vel ez különleges, úgyhogy vigyázzunk rá, meg nagyon büszkék vagyunk. Mikori ez a ház? 1920 körül épült, tehát közel 100 éves lesz. Gyönyörű. Szeretjük éppen emiatt, mert hangulata van ennek a háznak jó itt. Ez már maga az anyag. Igen. De ez még nem fekete. Ez még nem, és még most eldönthető az, hogy fekete legyen, vagy vörös, vagy akár mázas. Tehát nem az agyaktól függ, hanem az égetés technikája dönti el, hogy majd milyen lesz az edényünk. Jaj, nagyon határozott mozdulat. És ez nem egy elektromos korong. Valóban ez lábkorong,
Az igazi régi mesterek nem is cipővel hajtották, hanem mezitláb. Annyiban szerencsésebb, én elköteleztem magam amellett, hogyha valóban komoly munkát szeretnék, akkor mindig a lábkoronghoz ülök, mert a másik korong az zúg, remeg, reszket, tehát itt van idő gondolkodni. Majd megfigyelhető, hogy vagy a lábam dolgozik, vagy a kezem. A kettő együtt nem, mert akkor az edény megbicsaklik. És látható, hogy nem nagy erő befektetés. Szép izmos lábad van. Igen. Az a lényeg itt, hogy ne engedjük lelassulni a korongot, mert akkor tényleg bele szakad az ember. Ha jól tudom, a te mestered, az nagyon híres volt itt Szentesen. Őt Bese Lászlónak hívták, ő már sajnos nincs közöttünk, de úgymond neki köszönhetem, én is, nővérem is, meg nagyon sokan itt Szentesen, hogy egyrészt megismerték ezt a mesterséget, meg hogy van folytatója. Összedolgozik a két kéz. Laci bácsinak jelmondatává vált ez a néhány szó, hogy egy kéz nem kéz. Tehát hol a másik kezed? Tehát attól fekete kerámia, hogy magában az égetés során keletkezik egy olyan kémiai folyamat, amitől ez befeketedik. Igen, tehát elektromos kemencében fekete nem készülhet, legfeljebb valamiféle csalással. Mindenképpen az égetéshez felhasznált fának a korba feketíti meg. De ez ráég ez a fekete, tehát nem lehet róla lemosni, vagy lemosni nem lehet, tehát ahogy nagyon vízérzékeny, tehát a régi edények szürkére égtek, azok víztárolásra alkalmasak voltak. Ezek az ében feketére égetett edények már csak díszedények. J'en connais des superbes, des bien mûrs, des acerbes, des velus, des imberbes. Mivel Szentes Európa legsűrűbb geotermikus mezőjén fekszik, rengeteg a termálvíz, amit használnak is. Egyrészt hűtésre, másrészt pedig a termálkutakra, fürdőkre. Az egyik legismertebb a török fürdő, ami különböző hőmérsékletű medencékkel várja a fürdőzőket. A Széchenyi liget a város szívében, a Kurca folyó partján fekszik. Itt Szentes legnagyobb parkjában, az árnyas fák alatt rejtőzik a Csallány Gábor kiállítóhely, benne a régészeti látványtárral. She passes each one, she passes goes. When she walks, she's like. Itt található Szentes büszkeség, a régészeti látványtár. Szentes és környékén rengeteg ásatást végeztek, és igazán értékes leletek kerültek elő. Dísztárgyak, használati tárgyak, fegyverek, ékszerek. Sőt, itt található a világhírű Sarlós Isten szobra is. Ez a világ legrégebbi férfi istenség szobra, újkőkori 7000 éves. A történelemkönyvekben biztosan találkoztak vele. Can I tell her I love her? Yes, I would give my heart gladly, but each day when she walks to the sea, she looks straight ahead, not at me. A tall and tan and young and lovely. A ligetben találkoztam egy fotóssal, aki épp témát keresett a következő képéhez. Sok helyi szereti, ha van egy kis ideje, Szentest járni a fényképezőgépével. Mielőtt idejöttem, már az interneten is több lelkes amatőr fotográfus képét találtam a városról. Most itt jártamban, keltemben azt láttam Szentesből, hogy egy csodaszép város, nagyon szépen felújított terekkel, épületekkel, de közben, amikor meg olvastam másoknak a hozzászólásait a közösségi oldalon, akkor mindenki azt emelte ki, hogy mennyire szép természeti értékei vannak. Így itt van a Kurca, ligetek. Önnek melyik a kedvence? Mit szeret fotózni, fotós szemmel? Mi a legszebb Szentesben? Hát én a belváros nagyon szeretem, amióta így kiépült. A Kurca az, amit nagyon szeretek, mert az ember, ha ide eljön mondjuk a barátokkal, kijön sétálni, akkor ezeket könnyedén el lehet érni. A város környékén található még a Tisza és a különböző kis tocsogók, tavak, ahol a madárvilág nagyon élénk. Hogy jobban megismerjem a híres Kurca folyót, ami szinte Szentes főutcája, vízre szállok. Ez az új Kurca híd?
Igen, ezt a hídat újították most föl. És korábban is volt itt híd? Igen, ez nagyon régi híd. Majd mindjárt látjuk a belső középső rész az eredeti, és az újra burkolt rész az, amit most csináltak, megszélesítették, megerősítették. Ez az ódon rész, ez a régi része neki, és meg lett erősítve fölülről vasbetonnal, illetve kiszélesítve. És hány híd van a Kurcán? Valaki azt írt az egyik közösségi oldalon, hogy azért szereti Szentest, mert hogy több híd van rajta a Kurcán, mint Budapesten a Dunán. Igaz ez? Ez igaz, hogy több híd van a Kurcán, mint Pesten a Dunán, ez teljesen igaz. Az a bajuk vízitúra szempontból, hogy van több alacsony, ahol át kell emelni, átlagos vízállásnál nem fér át a hajóra. És mit lehet csinálni a Kurcán? Jól tudom, úszni nem lehet benne. Igen, nem szabad benne így fürdőzni, de vízitúrára nagyon alkalmas, illetve így egy-egy délutáni kis kikapcsolódásra is. Egy hosszabb csatorna tulajdonképpen, föntről a Körösből ered. És ha jól tudom, akkor Szentes körül 3 folyó is található. Miért pont a Kurca az, ami mindenkinek a szívét megdobogtatja? Hát nyilván, itt szétnézünk itt például a vízi ciprusokkal itt előttünk, mögöttünk, ez egy gyönyörű látvány. Én úgy gondolom, hogy akár a Körös, akár a Tisza maga nevében szép és jó. Van, akinek a Kurca tetszik jobban, van, akinek a Tisza, de nyilván ez van közel a városhoz, és sokaknak talán ez adatik meg, hogy ide tudnak test közelbe lekerülni, és egy nyugodtabb víz. Gyönyörű ez a szökőkút. Most megyünk át az Esperanto híd alatt, ez bármikor átevezhető. Most fogunk nem sokára beérni a strand mellé. Itt van a kemping is egy kicsivel lejjebb, itt lehet vízibiciklit bérelni, illetve kenut is bérelni, a fürdőzés mellett még. És jön velünk szemben egy vízibicikli? Igen, 2 vízibicikli itt a túloldalunkon, ők itt a strandon bérelték. Delfinek is vannak akkor ezek igen, szerint igen, a Kurcán. igen, és párba járnak. A szentesi strandhoz jutottunk el a kenuval. Ez télen-nyáron nagyon népszerű, mert nem csak úszó, hanem termálmedencéi is vannak, ami ugye Szentesen nem meglepő. Kaptam egy ilyen pöttyös kis köténykét, ugyanis most bemegyek a konyhára, és megtudom, hogy hogyan is készülnek az igazi szentesi ételspecialitások, és milyen hozzávalók kellenek hozzá. Jó napot! Jó napot kívánok! Már itt áll készen létben mindenféle finomság. Igen, elő vannak készítve a mai alapanyagok. Szentes is, mint az Alföldnek a térségéhez tartozó többi terület, alapvetően a hagyományos alapanyagok és az itt megtermelt alapanyagokra támaszkodott, mind a múltban is, jó lenne ez, ha a jelenben is így lenne. Alapvetően a zöldségfélék, az itt megtermelt valamilyen húsféle, ez lehet a szárnyas, a baromfin keresztül, a sertésen keresztül, bármi, és hát elsődlegesen alapvetően a gabonafélék is jelen vannak itt az ételekben. Ez mi ez? Az például köles, amit ma felhasználunk majd az ételhez. Az is megtermett, és azt is használták, ez a szegényebb időkre utal. És a szentesi paprika és a szentesi paradicsom, amit Magyarországon szerintem mindenki ismer, árulj el nekem, hogy miért tévépaprika a tévépaprika? Tölteni való paprikát jelent a tévépaprika, ez azt jelenti, és itt például, ami itt fönt mutatható, ez nem tévépaprika, ezek nagyon jó húsos, direkt lecsónak való paprikák. Tehát itt van előttünk a kacsa, a köles, paradicsom, paprika, hagyma, szalonna, mint fűszerkeverék. Hát igen, a szalonna, mint egy kis ilyen korszerű táplálkozási alapanyag. Ez is igazán igen, reform. Ez egy reform, sőt, ezt mutathatjuk is, hogy nagyon szép, gyönyörű, szép mangalica szalonnáról van szó. Tehát ez a hagyományos, köleses kacsának a remékje lesz tulajdonképpen. Így bizony egy picit átdolgozott változata. Elkészült a kacsa, és jó étvágyat kívánok! Köszönöm szépen! Szentesiek szeretik-e ezt?
Hogy Szentesen a kacsát nagyon szeretik, közkedvelt étel, és elég sokféle formába készítjük, de a legismertebb módja ez a kemencés kacsasül, ami leggyakrabban készül. Tehát itt a lecsó, kacsa, lecsó, a kacsa és a köles. Megpróbálom. Isteni finom. A Táncoló Székely című szobor Szentes egyik nevezetessége. Itt található az Őze Lajos Filmszínházzal szemben. Az az érdekessége, hogy Csiki László szobrászművész ezzel az alkotással indult el a világhír felé. Egyébként Csiki Lászlóról azt kell tudni, hogy ő Szentesen orvos, és nem utolsó sorban egykori sportoló is. 406-on nem tudom, hanyadik szobornál tartok, és ennek több mint fele karikatúra szobor volt, mert arra volt vevő a világ, ezzel lehetett járni. Stockholm, Helsinki, Párizs, és rengeteg díjat is zsebelt be ezzel. Igen, hát kofferek vannak telve különböző kitüntetésekkel, diplomákkal. Alapvetően én a Bonsterenden tanultam meg, hogy milyen az emberi koponya és milyen a csontrendszer, mert a csontoknak át kell érezni egy portré szobron, tehát hogyha nincsenek benne identifikálható csontok, akkor szétesik az egész. Nem lehet lapos a homlok, az egésznek folyamatosan gömbölyödni kell. Hát alapvetően a csontozata fontos, azt kell felépíteni, és abból találja meg aztán azokat a vonásokat. És a linea temporalis nem kifelejteni, szóval linea temporalis, tehát a halánték. Ez? Aha. Ez a vonal a fontos? Ez a vonal, ez viszi így körbe. És ez határozza meg az arcot? Ez többek közt a karaktert, nagy mértékben. Ön világsikereket ért el, és ér el mind a mai napig is. Mindemellett Szentesen orvos. Hogyan fér meg ez a kettő egymás mellett? Az egyik felé bevon, az egyik nem, hát apám azt mondta, hogy fiam, azért annyit tudjál, hogy művészkenyér, nyomorkenyér. És orientált arra, hogy biológiából és történelemből nagyon jó voltam, történelmet azt ne bántsuk, biológia, légy orvos, mert apám orvos volt. És aztán ráhajtottam erre a témára, és azt mondta, hogy az a jég hátán is megél az orvos. Szentesiek azt mondták, hogy ha itt járok, akkor semmiképp se hagyjam ki Magyarország második legnagyobb vasúttörténeti gyűjteményét. Itt ugyanis mindent megtalálhatunk a legrégebbi és legújabb mozdonyokig, motorkocsikig, sőt ki is próbálhatjuk azokat, csak úgy, mint ezt a hajtányt. Nem olyan nehéz. Sikerült engedélyt szereznem a Szentesi TV toronyba. Állítólag innen a legszebb a naplemente, és az egész térséget be lehet látni. Csak kicsit bonyolult a feljutás. My lover stands on golden sands and watches the ships that go sailing somewhere beyond the sea. She's there watching for me.
If I could fly like birds on high. Hosszú és mozgalmas napon végéhez értem. Megmondom őszintén, számomra Szentes egy igazi zsákba macska volt, hiszen soha nem jártam még itt korábban. Csak az internetről és az ismerőseim révén próbáltam tájékozódni róla. Szentest azonban első látásra a szívembe fogadtam. Egyrészt azért, mert itt vannak a csodálatosan felújított épületek és terek, másrészt pedig azért, mert a kikapcsolódásra számtalan lehetőséget kínál a város. Itt vannak a múzeumok, a folyók, parkok és a termálvíz, és még sorolhatnám. Egy szóval Szentes az a hely, ahova mindenképp érdemes eljönni. Most megyek, mert indul vissza a vonaton Budapestre. Viszontlátásra! Beyond the shore, we'll kiss just like before. Happy we'll be beyond the sea, and never again I'll go sailing.